élek, halok a Ferencvárosért. Egy életérzés, egy vallás. Vagy mi szerződésünk egy életre szól. Az amikor 35-szörös bajnok lett a Ferencváros, és be lehetett szaladni a pályára. A nyitó meccs, ugye 2014. augusztus 10-én, és azóta béretesként szurkolom végig az elmúlt éveket. Itt van rajtam Abu Faninak a meze, Tóth Alextől egy dedikált kiskártya, ugye bérletesek vagyunk mi is, és a bérletesek napján volt szerencsénk abban, hogy dedikált nekünk egy ilyen kiskártyát. A hangulat, közeg, a barátok, a pálya, és az egész atmoszféra, ami itt van meccsnapokon.